Lázár Ervin, a másik télapó. Apu, te most ide ülsz a ládára. Dehogy ülök, esze mágában sincs. De amikor játszunk, játszunk? Ezt eddig nem tudtam, és miért kellene nekem a ládára ülnöm? Mert te leszel a szegény ember. Na persze, gondolom, mi sem jellemzőbb a szegény emberekre, mint hogy ládán ülnek. És te mi leszel? Én a télapó. Ez nagyszerű. Igazán rám férne már egy kis ajándék. Leülök a ládára. Szegény ember vagyok. Télapó előre nyújtja a kezét, és vészlőslóan búg. Úgy látszik, ez egy búgócsigával ötvözött télapó. Remélem, télapó, jó nehéz a puttanyod, mondom bizakodva. Abba adja a búgást, a kezét leereszti. Milyen puttonyom? Önmű van az ajándékokat hozod. Ah, ha, ha. Nevet a tudatlan szegény embereknek kiáró fölénnyel. Én nem az a télapú vagyok. A másik. A másik. Melyik? Újra búgni kezd a keze fönn? Búgás közben mondja. Mit mondja Sziszegi? Ebben a zsebemben, a jobb zsebére üt. Van a jég, meg a hó. A bal zsebére ütt. Ebben a hideg téli szelek. Egyik mellény Ebben van a dér. Másik mellény Ebben meg a zúzmara néni. Én, Oktondi. Még hogy búgócsiga. Nyilván a hideg téli szelek búgnak a zsebében. Vagy a zúzmaranéni. néni. Egy zúzmara nénitől minden kitalik. A konyhában érezhetően csökken a hőmérséklet a födőtartón egy piros födő fázósan megrezzen. Összép húzom magamon az ingem. Még szerencse, hogy nincs több zsebed, mondom, és vacogok egy kicsit. Ne beszélj annyit, szegény ember, süvíti télapó, mert kiereztem a jégt és a hót. Nem is tétovázik, kiereszti. Szép nagy perhekben hullani kezd a hó, a mosogatón és a gázcsöveken hegyességcsapok híznak. Didergek, ha ezt előre mondod, melegebben felöltözöm. Télapó kutyába se vesz. A másik zsebéből előzúgnak a hideg téli szelek, füttyögnek a konyha egyik sarkából a másikba, cibálják szegény plegyka gyerek tenyérni ciromzöld leveleit, behuhognak a konyhaszekrénybe, szekrénybe, az evőeszközöket, és hordják, hordják a havat. Ülök hófúvásban, az ingem alá, meg annyi tűszúrás hópihék szágoldanak és mindez nem elég, kiszabadul a dér is, fehérlik a hajam, a bajszom, és ajjaj, jön már az uzmara is, rám telepszik olyan a testem, mintha ezüsttel volna bevonva. Már amennyi kilátszik belőle a hóból. Látom, szegény ember, súlyosan fázol, mondja elégedetten télapó. De még milyen súlyosan, Matyogom elkékült szájjal. Lassan a szívemen is csapuk lógnak. Télapó ezen elgondolkozik, mereven néz, talán a légcsapos szívemet próbálja elképzelni. Na itt az alkalom, gondolom, és nem hiába vagyok szegény ember, már mondom is, mint Tiborc. Akármennyire is másik télapó, vagy mégsem ti, szép tőled, hogy csak havazod, jegezed, szelezed, derezed, és zúzmaran nézed a szegény embert. Valami jó, valami szegény embernek való azért akadhatott volna egyik fránya sebedben. Jaj, megfagyok! Tényleg, kezem-lábom egy-egy érzéketlen küldarab, a fülem egyetlen szúró fájdalom. Egy jeges medvesen bírná ezt a rémületes telet. Na, várj, mondja Télapó. Ebben a zsebemben is hoztam valamit. Szegény embernek valót. Az inge zsebébe nyúl. Mi az? Téli csillagok. Felszikráznak fölöttünk a téli csillagok, csupa sziporka, csupa ragyogás a konyha mennyezete. A hideg most is csontigható, szegény ember szívéről nagy koppanással mégis lehullik egy égcsap. Hát emlékszik rá. Tavaly télen nézte télapó és szegény ember együtt a téli csillagokat. Mert télen a legcsodálatosabb a tiszta csillagos ég. Csak kevesen tudják, mert kinek van érkezési nagy hidegben csillagos eget bámulni télapó meg a szegény ember tudják. Igen ám, de akkor füles sapkában voltunk, bundás csizmában és téli kabádban. Úgy könnyű. Ez nagyon szép tőle télapó. Vacogom maradék erőmmel. De csak annyit értél el vele, hogy díszkivilágítás mellett fagyok meg. Lép felém egyet. Mit is mondtál, miből raktatok nagy tüzet hideg teleken, amikor gyerek voltál rácpác Drőzsév Nyögöm, és dobhártyámon már dörömbölnek a fagyhalál bimbajmjai. Azt is hoztam, kiállt télapó. Mit? Rőzsetüzet. Már hogy hoztál volna, kedves télapó, mikor nincs is több zsebed? De, de, mondja büszkén, és megfordul. Tényleg, a farzseb. Kedves szülők, csak farzsebes nadrágot vegyetek a gyerekeiteknek előveszi a fal zsebéből a rőzsetüzet, elém rakja. Eszi a lánga vékony ágakat, a ropogás boldog szimfónia, a téli csillagokig csap fel a rőzsetűz. A szegény ember mohón előre nyújtja elgémberedett kezét, elpárállanak róla a havak, jegek, derek, észúzmara énik. Az északi sarki konyha vöröslő fényben dereng. Te nem fázoltél, apu? – De, egy kicsit én is. Akkor gyere közelebb, közelebb jön, legugol a tűz mellé, ő is a láng felé tartja a kezét. Jó meleg, mondja. Mhm, uh -huh. bólint a szegény ember. Melegszenek.